1004. A kérdésem a következő, hogy amennyiben a magyar népgazdaság jövője, a bankárok, a részvényesek, a vállalkozók kezébe kerül, akkor tulajdonképpen ez több csődbemenést jelent majd a magyar népgazdaságban, esetleg munkanélküliséget jelent. Hogyan látja ön ennek a kérdésnek, illetve ennek a problémának a helyzetét? Ez várhatóan, kérdésre azt tudom mondani, hogy várhatóan igaz lesz. Gyakorlatilag a mi számításaink szerint az elkövetkező 5-10 évben körülbelül 6-700 ezer embernek kell munkahelyet változtatni. Egy vállalat felszámolás, leépítés és egy ipari szerkezet, tehát termelési szerkezet átalakítással ez természetszerűen együtt jár. Lehetséges az, és valószínűleg bekövetkezik, hogy átmenetileg a foglalkoztatók 1-2%-a munkahelyet keres, vagy átképzés alatt van. Ez egy természetes menete és rendje. De nem hiszem, hogy nálunk mondjuk olyan arányú munkanélküliség lenne majd, mint mondjuk Angliában. És az emberek ezt felfogják és meg fogják érteni. Még akkor is, ha most nagyon nehéz felébreszteni, és ráébreszteni az embereket arra, hogy ez az érdekükben történik és szükséges. Ha a világpiac és az emberek igényei megváltoznak, akkor nem lehet ugyanazt a terméket termelni. Ez egy teljesen természetes dolog, és az ilyen szempontból úgy érzem, hogy egy egészséges folyamat. Erre pedig azért van szükség, mert a szocializmus végül is azt hirdette meg, hogy nála lesz a legmagasabb az emberek jóléte és életszínvonala. Ha a termelés nem lesz hatékony, akkor ezt a célt nem tudja elérni. És mondtam már, és megismétlem, hogy egy gazdasági versenybe, amiben két társadalomnak van a versenye, ott nem lehet háborút veszteni, csak csatákat lehet nyerni. Még lehet, hogy az elmúlt években a saját hibáinkból elvesztettünk néhány csatát, de a gazdasági verseny módot ad arra, hogyha levonjuk a hibákból a következtetéseket és hatékony termelést valósítunk meg, akkor megnyerjük a következő csatákat. És a szocializmus az nem a termelés módszereibe kell különbözzen a kapitalizmustól, mint mondtam, hanem az elosztásba, az elosztási viszonyok megváltozásába, és a haszon és a jövedelem elosztásába kell alapvetően különbözni. Now, you are an advocate of a move towards further marketization of the Hungarian economy. What are the main obstacles in this process? What are the limits of marketization in Hungary today? Úgy tudom, hogy ön az egyik nagy propagálója a magyar népgazdaság mind fokozatosabb piacorientáltával tételében. Milyen akadályokat lát ön ennek az útjában, ami esetleg az egyre szélesebb piacgazdaság kibővítését akadályozná? Hol lát határokat? Hát az alapvető probléma az a megtermelt nemzeti jövedelem nagysága. Egy szocialista ország ezt nem teheti meg, hogy az állampolgárai számára egy alapbiztonságot, egy létéhez szükséges alapokat valamilyen módon és valamilyen szinten ne biztosítsa. Tehát ez az egyik probléma. Egy teljes piaci viszony bevezetése az egy olyan inflációs hatást jelenthetne esetleg, amit csak akkor szabad megtenni, ha időben gondoskodunk azokról az emberekről, legyen az nyugdíjas, pályakezdő, kisebb jövedelmű ember. Hát ehhez természetesen először hatékonyan kell termelni, és ehhez pénzalapokat kell teremteni. Az alapvető probléma persze mindezek ellenére a szemléletben van, és az ismeretlentől való félelemben.
sokkal bátrabban léphettünk volna piaci viszonyok felé. Szerintem ezt a következő években meg is tesszük, hiszen a vállalatok önállósága és egy hatósági jellegű uralom az árak képzésébe, a nem valós piaci viszonyokba ellentmond egymásnak. És ebből adódóan az a véleményem, hogy a piaci viszonyok még jobban kiteljesednek, de a piaci viszonyok kiteljesedéséhez szükség van arra is, hogy a pénzviszonyok is uralkodóak legyenek, ehhez pedig a bankok működésére van szükség. Tehát úgy érzem, amikor ez a reform tovább lép, maga a bankreform, akkor teremtődik meg a feltétele annak, hogy piaci viszonyok uralkodjanak Magyarországon. Bár azt megjegyzem, ugye, hogy sem Angliában, sehol máshol senki nem ringatja magát abba az illúzióba, hogy valóságos piaci viszonyok vannak. Hiszen ma már a japánok vonulhatnának fel hadihajókkal Amerika partjai előtt, és követelhetnék a szabad kereskedelmet, ugye, mint a piaci viszonyok egyik legfontosabb létét. Vagy mindenki tudja, hogy jó néhány multinacionális vállalat a világon meghatározza az árakat, de a választóknak, meg az embereknek meghagyják azt az illúziót, hogy nekik van választási lehetőségük. Tehát a klasszikus kapitalizmus időszakára, a múlt századra jellemző valós szabadpiaci viszonyok a mai világban nem léteznek, és szerintem nem is lesznek már. Do you think the party can withdraw altogether from the economy? Az a véleménye, hogy a párt teljes mértékben esetleg kivonulhat a magyar népgazdaság irányításából? Én ilyet nem képzelek el, és nem is szeretném. Egy pártnak az a feladata, hogy uralkodjon, egy kormánynak az a feladata, hogy kormányozzon. Szerintem a párt nagyobb szabadságot kell adjon a kormánynak, ahhoz, hogy kormányozzon, ehhez kell egy követelményrendszert felállítson, és ezen belül a kormány, hogyha jól és hatékonyan kormányoz, ha jó gazdasági mechanizmusokat talál, akkor ez a megfelelő. De, mert ezt megkérdezném, hát szerintem a konzervatív párt Angliában az épp úgy benne van a kormányban, és épp úgy benne van a gazdaságban. Ott se vonul ki belőle, sőt, nagyon is be akar vonulni. Tehát ez egy vágyaknak, néhány ember vágyának megfelelő elképzelés, aminek semmi köze a realitáshoz, semmi köze a politikai viszonyokhoz, és a világon még egy olyan példa nem volt, hogy egy uralkodó párt kivonult volna magából a gazdaságból, vagy a társadalomból. Aki kivonul a gazdaságból, az kivonul a társadalomból. Tehát én ennek semmiféle realitását nem látom, hanem a feladatmegosztást és olyan mechanizmusok létrehozását, ahol mód van arra, hogy a sokféle alternatívából a jót ki lehessen választani. Erre van szükség. You are behind the success of Scala supermarkets. How did you get the ideas, and what is the secret for Scala's success? Tudjuk, hogy a Scala Groupnak hatalmas sikerei voltak, és tudjuk, hogy ez személyesen önnek tudható be. Mi volt ennek a nagy sikernek a titka? Hogyan érte ezt a nagy sikert? Hát én nagy hibának tartanám önmagam felé, ha én azt mondanám, hogy ezt személyesen én értem el. Volt egy rendkívül jó kollektíva, sok fiatal, akik szerettek volna mást csinálni, mint ami eddig volt. Tehát először is annak köszönhető. Másik, hogy egy olyan társadalmi környezetbe, ahol a politika és a kormány is akart valami mást. Mi csak megvalósítottunk dolgokat, és ez nemzetközi sikert aratott. Végül is nem csináltunk mást, mint alkalmaztuk a meglévő kereskedelmi módszereket a világon. Ezt fenntartás nélkül újból átmertünk venni, tagadva a sztálinizmusnak, és én mindig tagadom ugye azt a 3-as tételét, amit ma a szocialista rendszer is tagad, aminek egyik eleme az, hogy a kapitalizmusban minden rossz. A kapitalizmusban kereskedelem,
az árutermelés az sokkal jobban szervezett gyakorlatilag, mint nálunk. A bankrendszer is. Tehát ezt bátran fogjuk ezen túl is alkalmazni. 1005 second clap. You are a banker, but most of your funds come from the state. So how independent from the state can you be? Ön egy bankár, de ugyanakkor a pénzügyi alapok túlnyomó többsége az államtól jönne. Akkor ez mennyi függőséget, függetlenséget jelent a bank számára egy ilyen helyzetben? A magyar bankok közül egyedül a mi bankunk az, ahol az államnak nincs szavazat többsége. A 341 részvényesünk az állami vállalatok egy részéből, szövetkezetekből tevődik össze, és ezek szavazata meghaladja az állam szavazatát a bankban. Ez egyedül nálunk van. Ebből adódóan a mi alapfeladatunk, hogy a részvényesek számára a legmagasabb profitot biztosítsuk. A részvényesünk az állam is, és mint részvényesnek neki is az az érdeke, hogy mi minél nagyobb hasznot hozzunk, és ezt befizessük a számára. Nekem, mint bankárnak, és a bank alkalmazottjainak is ez a feladata. Hogy ezt a hasznot az állam mire fordítja, az már a parlament dolga, és az állam vezetőinek a dolga. Nekünk ez a feladat. Minél magasabb hasznot letenni a részvényesek asztalára, ismétlem, aminek csak egyik részét képezi az állam. 1006. Now, the companies you mention are state companies, so my question still holds. How independent of the state can you be? De ugyanakkor említette, hogy állami vállalatokról van itt szó. Na most ez azt jelenti, hogy akkor az állam még mindig ott van, és akkor tehát a függetlenség kérdése még mindig áll. Magyarországon a vállalatok önállóságát törvény biztosítja. A vállalatok életébe az állam közvetlenül nem szólhat bele. A vállalatokat vállalati tanács irányítja, amely a vállalat dolgozóiból jön létre, és így a vállalatok függetlensége, jövedelem, profittermelő önállósága az államtól függetlenül valósul meg. Tehát ez az áttétel, hogy állami vállalatok is vannak, nálunk jelentős számban, de vannak szövetkezetek is, ahol a szövetkezetagok, tehát maguk az állampolgárok közvetlenül irányítják ezeket a szervezeteket, tehát biztosítva van a függetlensége minden gazdálkodó szervezetnek és banknak is a Magyar Népköztársaságban.